Sziasztok, én Jószáf vagyok. És tudjátok, hogy mi következik most, azt hiszem... Hiszen ki van írva egyébként, szóval... Nem kell túlságosan ecsetelnem. Nos, hogy hogyan tovább, azt még majd eldöntjük. De remélem, hogy tetszeni fog. Na, adjunk neki. Így is van. Már mindjárt bent vagyunk. Ugatnak a kutyák mindjárt egyet. Időközben lehet, hogy lesz egy telefonhívásom munkaügyben, de ez ne zavarjon titeket. Majd igyekszem gyorsan elintézni mindent. Látjátok, van, aki még vasárnap is dolgozik, még ha csak egy kicsit is. Na? És már ugattak is. Tökéletes. A hangok és a hangulat is zseniálisan van megtervezve szerintem ebben a játékban. De hát nem lehet mindent tökéletesen, úgyhogy ezért van az, hogy sok más játéknál nem érezzük ezt a hangulatot. Ennek ez a sajátossága. Ja, azt hiszem, most megyek megkeresni a testvért. Ember szerint, ide nem ez a lényeg. Step bro, I'm stuck. Ja, nem. Na igen, itt vagyunk. Ez egy Jonsri King lesz. Itt meg lehet, gondolom, egyet flytolni. Tessék. Ja, mondjuk itt vagyok elmentve 3 lépéssel arrébb, úgyhogy I've heard nem old Danes are cursed with slow brains and fat tongues. Care to prove me wrong? Most men choose to be loud or stupid. Impressed that you manage both. I will take you on. Brilliant. Some flighting spirit. How about a wager? Már. Here, Thank you. let us begin. Na I nézzük. have sparred against champions and bested each one. Oh, to beat such a braggart will surely be fun. Ah, quit the bite Ez jó back. volt, jó, Be careful, young eltaláltam. earth. You're a misfit, a halfwit, a foolish old grouse. You're Alright. no better than a rat that I would evict from my house. No sense of timing. This one is no match for you, young elf. I'm the greatest of flighters, a master of verse. Your pride is appalling, and your rhyming is worse. Got you there, young earth. Ha! Ez jó volt. I'm impressed. You are as sharp as that axe on your belt. Azt hiszem As sikerült. promised. I will have my winnings now. Take the gold. You've earned it. Ez az. Karma. Megyünk ott, nem hagytunk ott egy ilyet? Véletlenül. De itt van.
Jó, hát majd azt is meg lesz most. Előbb keressük meg itt a tesót. Ja, de ha már itt vagyunk, a madár. Mindig először is a madár. Flighting. Hát legalább kerestünk némi lóvét, és itt is van egy bolt. Ez az. Hoppá. Bocsánat. What can I tempt you with? Na mutasd. Oh, that's a good one. You wouldn't regret getting this. Itt is vannak hajak, meg minden. Annyira egyik se vonzó. Hát kelt a szakállat, azt inkább nem rakok. Ha nem probléma. This would look very fetching. One of my better pieces. You should always be fully Jó, stocked. hát a nyersanyag az van. Eladni most nem tudok így semmit, mert előzőleg eladtam. Ez meg csak egy tőr. Jó, pénzem van bőven, de nyersanyagom is, úgyhogy egyenlőre nem visszük túlzásba. I'm off. Be well, friend. Jó. Na nézzük, hogy hol van. Gondoltam, hogy a torony tetejénre kell majd menni. Néhány ezüstöt azért összeszedünk. Meglátjuk itt mi lesz. Szóval is kifarmolunk mindent, de idő kérdése. Fejleszteni kéne még a városkát. Na, szinkron. Amúgy ez a game azért nagyszerű, mert itt eldöntheti az ember, hogy asszaszínkodik, lopakodva gyilkolászva, vagy pedig viking módjára a szemtől szembeni harcban kapja el az áldozatát. Akár csapatosan, fosztogatás közben, vagy fosztogatásnak látszában. Na. Ott van bent. Szigorú. Ez nem szigorú. Who stands before Ivar Ragnarsson? Are you Sigurd Drenger? Igor! Eivor. If you keep that up, it'll stain the floors. The place could use some color. Who are they? All spies. Dressed to look the part of a peasant. Got feisty. Pitchfork. From this rabid little one. Was a time when you met and slew your enemy on the field before they could dream of things like sending spies! And now we shake hands and make deals. Not my thing. I figured. I love them whipped, weeping, and reeking of piss.
Hey! Good boy. You're free, Saxon piggy. To run amok through the Mercian fields. I would have let him down easy. Follow me. I'll give you the door. Kis pszichopata a csávó, de What do you call this place? I call it the shithole. To the Mercians, mindegy. it is Repton. Their most revered kings are buried below the church. Imagine their weeping when we drove them out. You plunged your knife deep into the heart of this kingdom. That is right. We've got a number of Saxon nobles lined up with their lips puckered, ready to kiss our asses. The only holdout is King Burgred and his war thane, Leofrid. But my brother is brewing a plan to deal with them. I take it that's where we'll find my brother. Right. Talkers they are, Uba and Sigurd. Might want to dig the wax from your ears. hoppá. Jó, arra egy kissé pszichó, de nem Don't play vészes. me for a fool, Abba. I know Burgred sent a Vergeld your way. I'm not going anywhere, Backrot. You have the king on his heels because of me. Because of my men. For which you were paid. But that price does not change because you have caught a whiff of our Hacksilver hoard. You forget I am a sellsword. I ask what I please, and I take what I'm owed. If I wanted to hear you talk shit, I'd gouge out your tongue and shove it up your ass. Now fuck off. Haggling over silver is a bad look for the son of Ragnar Lothbrok. But worry not, Uba. I have the warriors you need. If this is one of them, my worries have vanished. Eivor, Wolf-Kissed, you have come at just the right time. Uba and Ivar here are hunting a king. And when we've caught him, we mean to crown another. Our dear Thane Ceolwulf here. It's not a role I begged for, but it's what Mercia needs just now. A man to fairly rule both Saxons and Danes. It sounds like you'll be a king in name only, a puppet. I am doing my part. I hope you have come to do yours. We're going to need all the help we can get for what comes next. The king has refused our offers of peace. Ceolwulf means to change that. There'll be a new king for a new England. For now, Burgred is holed up in his fortress at Tamworth, making a final stand. Another shithole. Only further south. We've held a siege there for weeks to no effect. So, no more knocking. Now we batter the gate to splinters. If we take Tamworth, remove Burgred and crown Ceolwulf, come morning the Shire is ours. And Mercia soon after. Yes, remove. I cannot stress that enough. Burgred is not to be harmed. My legitimacy as king hangs on this one simple fact. You rob all the joy from war, Saxon. Not every victory needs to be marked by the slaughter of a king. But it is much better. His request is fair, Ivar, and we will honor it. Igen, de én annyira nem bízom benne. Ceolwulf betrayed his present king. Maybe tomorrow he betrays us too. Why trust him? How can I answer that with any hope that you'd believe me? I only want what is best for the people of Mercia. And I want what's best for my son. In Burgred's Mercia, where Danes and Saxons murder one another daily, it's not possible. This is a good plan, brother. I am ready for the coming fight. Agreed.
Yet remember this. Hát ezzel még Whatever annyira nem you stand győzött to meg. gain, so do we. An alliance between my clan and Mercia's crown. See this man installed on his throne, and you will have it. I swear. The bold sons of Ragnar bellow to sound the spear din and the thunder of shields. So let fall the arrow storm. The battle begins. Ah! You never said this one was a poet. I need to piss. We have a forward camp just north of Tamworth. Will you go with us? Lead the way. Take in the sights of Repton if you like. We will be at the docks when you are ready to go. I'm glad you and your brother have come, if only to bring some measure of calm. Ease yourself, Ceolwulf. We all stand to benefit. And you'll be remembered for this for years to come. For all the wrong reasons, I fear. Az lehet. A királycsináló szaga. Mármint, hogy értitek. A lively town. Quite a lot to see here. Igen, itt sok minden van. Mindent is össze kell majd szednünk. Hoppá, nem pont itt el... Na jó van el. Ebben is ugyanolyan jó a közlekedés, mint a Starfieldben. Már ebben legalább a karakterek mozgása jó ki van dolgozva. Megmondom őszintén, hogy egy kicsit a Starfieldet lélektelennek érzem ehhez képest. Kicsit olyan, mint a műanyag bábukkal. Hát, hogy mondjam, a sok lehetőség, a minden zseniálisan van kitalálva benne, de valahogy olyan mű az egész. Nincs benne élet. Ami pedig hiányzik egy RPG-ben, ez fontos szerintem. És ez az Assassin's Creed, ez tudja ezt. Ezért nem tetszik sokaknak lehet, mert amúgy egy csomó Assassin's Creed-del játszottam, és például, amit a legtöbben szeretnek, a hajós, amit eszembe. Red Flag, nem Red Flag, de hogy Red Flag? Black Flag. Igen, az például nekem egy lélektelen valami volt, és nem élveztem. I'm ready for the spear din. And the thunder of shields, yes. It's good to have you with us. To fight beside such legends is an honor. I've only heard tales of your conquests. Now I get to live them. We'll weave our sagas together, thread upon thread. Come on, boy. We'll forge a man from your softness, hammered on the anvil of One war. does not need to fight to be Move! Move! Calm, Ivar. The fight's not here. Aye. The fight is nowhere to be found in this boy. A boy who happens to be Ceolwulf's son. Why is he not in his quarters? Our future king wants a battle-hardened heir. Time he proves his worth, don't you think? Throwing a boy who stinks of fear to a pack of wolves is not the best way to train him. Are you sure that's what Ceolwulf wants? He left it open for interpretation. Ivar! He comes with us. And should anything happen to this little sprout, I will bear the punishment our future king inflicts. He'll want to remove your head. Haha, you hear that, boy? You die, and I'll have to kill your father, too. Mount up, Eivor. It's a long ride to Tamworth. You'll have to endure, my brother. He always finds new ways to humor himself. I'll keep that in mind. And both eyes open. You smell that, Ceolbert? The stink of jealousy, of our budding friendship, I think. Na meglátjuk, hogy automata What is pilótával Ceolwulf's ezt son meg doing in lehet Repton at all? It's Ceolwulf's way of proving his loyalty. And there's no safer place for a traitor and his son in the middle of a pack of Danes. Say from who? You and Ivar seem to have brought this Shire to hell.
Beards are with us, the common folk. But Burgred still has his soldiers all over Mercia. They're devoted to him, and they'll die defending him. Tehát azért akarom ezt a területet megcsinálni, hogy tudjak. You sound different than the brothers. Good ear, Lord. Most in England cannot tell the difference. Yeah. But not all Danes are Danes. From where do you come, if I may ask? North of the Danelands, a place called Funbeck, in Norway. I didn't know there was land north of there. What are the people like? You ever see a herd of sheep follow each other off the edge of a cliff? They're like that. The ones who remained, anyway. Couldn't have said it better myself. Lord. Elég rossz a vélemény az otthoniakról. Was it a mass exodus from Norway then? It was. Norway is now the province of a young king, Harold by name. A boy wise beyond his years. Are you not angry that he has displaced you and so many others? I was, for a time. But our weeks at sea have softened my brow fire. If I am honest, I realize I quite admire King Harold. By words and by weapons, both. He has pacified the country I call home. For the first time in any man's memory, or any skald's song, Norway has one king. Just one. And that is quite a feat. That is impressive, truly. England is half the size of Norway, and yet we have 4 kings for our 4 kingdoms. You see? How could I not be impressed? No, Harold is a good man with grand ideas. I can see that now. I am only 6 years his junior and have yet to see my first battle. I cannot imagine the skill and cunning he has. Your first battle is coming, young Gilbert. From this day on, you may see rapid progress. I'm not sure I want so swift a rise. Egyébként nem tudom, miért nem In jövünk truth, hajóval. Gilbert, it is my father who bears the heaviest weight of my anger, not King Harold. My father gifted my birthright to Harold without my consent or knowledge. As easily as if he might hand over a barrel of meat. It was not merely a deception, it was a betrayal of trust. The prick of which still stings me. Be it a blessing or a curse, family is always first. A good line, boy. Were you not an atheling, I would hire you as my skald. Skald? It sounds something like Scott, our court poets. Is that what you mean? Right again. Fascinating. The harmony between our words and yours is quite something. As if we were distant cousins, separated by an ocean of time as well as space. I like the thought of that. I do. Na, ez az végre. Belehúznak itt. Úgyhogy ezt a területet is felderítjük, majd össze fogom szedni amúgy a nyersanyagokat, meg mindent. Szegény róka. Mióta végigjátszottam, sokat fejlődött ez a játék egyébként. Rengeteg új skill, rengeteg új mellékküldetés került be. A rengetegben ki lett javítva. A Cyberpunkot mondták nagyon bugosnak, de ez mondom nagyjából egy időben jelent meg vele, és ebben sokkal több játékmenetet megakasztó bug volt, mint a Cyberpunkban. Mind a kettőt végigvittem, úgyhogy tudom. Na nézzük. Look at these pagan rats. Ravenous, unseemly beasts teeming over holy ground. Have a care, Lord. These pagan rats outnumber us. I can see that, fool. What do we do about them? I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight. Is that you, Leofrid? How quickly you recover! I'm beginning to wonder if it is a man or a god beneath all that armor. A man of God stands before you, Eva. Proud and resolute.
That's Burgred's war thane. Killed a dozen of our men in an ambush along the River Trent. It was Ivar's axe that stopped him. That is a poor description of a perfect 30-yard toss. Enough jawing, heathens! Speak your peace! We've come for your crown, Lord. With or without your head attached. I admire your ambition, pagan. But what you ask is impossible. No Dane ever has or ever will occupy Mercia's sacred throne. Would you settle for a Norse? We're not as gentle, but we're much better poets. Norse, Dane, dog. You're all the same to me. All godless. My king, Ez may I nagyon suggest a more measured istenesen approach to this? viselkedik. I grow weary of this palaver. You have trampled our lands, toppled our monuments. We've given you silver, fed your people. And yet, in spite of all this, your encroachment on my kingdom continues. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. If you want my crown, Uber Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse. Man the walls! Back to the camp. Round up the men. We're taking Tamworth tonight! Eivor, tell the captain we're ready to march. Ivar and I will round up the men. Do you know your way around a battering ram? I've seen them in action. I want you at the helm of ours. Strong and agile. I'll be there. As will I. Kis vas. A háborús tábor. Looking for a worthy challenger. Orlog. There's a player in every port and city. Aye, what say you? Let's go a few rounds. Let's begin. Nyomjuk. Very well then, let us start. Legyen fej. Jó, ő kezd. Interesting. Szerintem is. Tudom, hogy kell játszani. Opjunk. Kell a energia. Az igen. Kicsit kóstolgattuk itt egymást. Ez az, most már elég jól van. This will do. Na, ez nem rossz. Akár gyógyulni nem kell még.
8, hát az még kevés lesz, úgyhogy most már alakul. Visszavette a 3-at, igen. Na dobjál, öreg. Gondoltam. Legyen így. Meglátjuk, mi lesz. Most kevesebbet lopok. Fű, ez támad rendesen. Istennek kegye fázis. Jó. Very good. Azaz, hadd menjen, kell az arany. Azaz. Gondoltam, hogy a lopást kirakja. Na, egyet sebzek rajt. Ő nem sebez rajtam egyet se. Akkor miért engedte? Na mindegy. Ja, nem számoltam utána, mert legközelebb utána számolok. Most biztos elég lesz. Pedig most nem is kell nagy találat. Jó. Elég ez, így. Good game. You got me. Shall we go again? Another time, perhaps. Who are you? I'm with the Renaissance. It's time to roll out the battering ram. Birgrid wanted to fight. Now we'll give him one. Are you ready to march now? Let's go. It's time to capture a kingdom. What are we going to do about him? Sheobeth. Something wrong. I know these men, Eivor. I've supped with them. Not 2 weeks ago, Leofrith showed me how to wield a greatsword. He's a friend. Friendships end, often at the point of a spear. It cannot be that cold. Least of all with Leofrith. He is only following orders. When the march begins, find an empty tent and stay there. Do not think me a coward. I am not afraid of war. I do not want to kill my friends. There's no other way. Fight or hide. It's up to you. Igen, Eivor egy kicsit nyers ilyen szempontból, de...
Na, essünk neki. Tanvol erőd. Ez a csata be fog kerülni a történelem könyvekbe. Ja, nem? Destroy the gate! Valahogy föl tudok én itt mászni. Föl hát akkor... Nem is tudom, hogy hoppá. Egyébként... Jesus, guide my blood! Kell ide faltörőkot? Gates down! Push through! Push through! Leave them no place to hide. What a tale to weave into our saga. Help this. Look at us, side by side. Azt a mocsok mindenek. Ne keménykedjél, mert ennek ez a vége. The path is blocked! We must destroy that barricade! Ja, nem is emelni itt. Protect the ramp! Minek a rám? Cut down their marksmen and elites, or they'll thin us out one by one! God feeds this land, and it is march all over it. Borgren, I'll find you, you little rat. Do you hear me? Let's bleed your brains. Ez az, hajrá! Hűha!
Get round the side. God is with you. Csatahajó. Ilyen csatahajókat még nem láttam. Hely, de kis súnyi. Na még egyszer. Na, csatahajó megölve. Jó. It's over, Burgred. Lay down your weapons and surrender. Take 3 men and search the rear. Look around. See what you can find. I'll send for Ceolwulf. Tell him we found a throne. That was a good scuffle, hmm? But I did notice we were short one athelate. Chronicle of payments made. Like a ledger. There's a symbol here. A clan emblem, maybe. The brothers should see this. Ivar, I found a letter. There's a symbol here. Your men have any luck? Nothing. You? This. Do you know that symbol? Tana's sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch. She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war. She could have told him anything. Sold him secrets about me, about Repton, our plans. Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it, you're the new king. That is not how it works. Not in Mercia. You were one of Burgred's thanes. You must have some sense of where he'd be. Burgred had his secret haunts, but he never told me of them. Kept me quite in the dark. For good reason, I suppose. Tona is our only lead. We talk to her, find out what she knows. I would sooner launch my face into my axe than face her. That might improve her impression of you. We have the same father, Eivor, but his mother was a sow. Meet us at Tona's camp when you're finished here. And bring your patience. And your axe! Eivor, a word, if you would. Go, I'll catch up. I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tonnas. My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened. You would be mourning your son if I hadn't. He's not a fighter. No, but he should be.
By trial or by training? He'll come around in time, but keep him from Ivar if you can. He's the furthest thing from a mentor. Itt is van egy ilyen cucc. Újra kell csoportosulnunk Sigurddal, jó. Hát nem tudom, hogy ebből most mi lesz. De egyelőre szinkronizáljuk egyet, ha már itt vagyunk. Ez a városka miénk most már. Vagyis hát nem a miénk, hanem az új királyé, de a szövetségesünk. Jó. Arra. Már kevésbé sérülök a nagy eséstől a guruló érkezés miatt. Esetre a fények szípek. Ez egy gázló itt, az jó. Azt a mindenit. De most mondjátok, hogy nem szép. Azt a mindenit. This is not going to end well. Just keep your wits about you. Calm, Ivar. Me and Eivor will take care of it. Sigurd, is there a problem? We'll go see Tonna. Just the two of us. Ivar and Ubba will wait here. Better if Tonna thinks we've come alone. The truth is, I don't think any of us can stop Ivar from cleaving her head open. It's all he was spewing the whole way over here. Right. Shall we? We'll return shortly. A small fortune for whoever sent Tona to hell. I'll hold you to that. From what I overheard in Repton, the brothers had an arrangement with Tona. What happened? She's a mercenary. Ubba used her for man and information. But that relationship soured now that Burgred is all but defeated. From what I heard, Tonna has hunger for two things. Soft silver and a stern hump. Neither of which earns you true loyalty. If she can't be trusted, what use is she? That is for us to find out. We may be able to satisfy her. And if we can't? Ivar did tell you to bring your axe. And here they are, as expected. If she takes a liking to you, keep talking. She's more your type, I think. No. This is your challenge. Come now, don't drag your feet. Sigurd, what brings you strolling into my camp this brisk day? I suspect you already know. Yes. The Emperor's on the air betray you. And yet, if you are here talking to me, King Burgred remains at large. And who are you, lovely dove? Want to perch your ass on my lap? Call me Eivor, or Wolf-Kissed, lovely dove. Will get your throat cut.
Come now. You are too clever to run with those Ragnarsson dogs. Plenty of room on this side, if you want to earn some coin. We came for your help, not your flattery. Where is King Birgret? That is what you want. And what makes you think I have the slightest idea? We found letters, records of trade. The two of you have a history. What can I say? The king pays well for my services. If only I could say the same for those two Ragnarsson clods. You're dealing with me now, and I want to know what you know. Name your price. Very well. I could use another cow. And you can cover the cost. When Ceolwulf is on the throne, do you think he'll be pleased to hear you stood in his way? That you doubted him at all? Settle for half that amount and maybe Ceolwulf's first command won't be for your head on a platter. You've got stones. Out with it. Birgret paid me to steer the Ragnarssons clear of two areas, Ledechestre and Tempelbroch Fort. It was a hefty amount. If I were you, that's where I'd look. And that is all I know. Not more, not less. We are done here. Ledestre and Tempelbroch Fort. Do you know these places? I don't, but the brothers will. I'll bring this news to them. Don't stay around here too long. We've got a king to catch. I'm fitting to gobble you up. Nem annyira szeretnek. Itt van valahol a cucc, hol alattam? Ja, lent a hegyben. Ott fönt villog még valami. Hát most, hogy ugye nem vagyunk ellenségek. Jó. Jó, ott fönt van, ami nekem kell. Ott fönt is alszik valaki. Hogyan tudom én ezt megoldani? Azaz. Megvan. Huh? What's the problem? Semmi probléma nincs, miről beszélsz? Na, viszont itt van valahogy lejárat. Hát ha már itt vagyunk, akkor mindenképp összeszedjük a cuccot. Végül is ellenséges terület, és most nem agresszívek velünk, akkor most kell kihasználni. Hey, wait! Time you die! Most már agresszívek.
Valami fehér is villan. Aha. Huntsman sisak. Ivar egy kicsit erőszakos. De csak egy icipicit. Holló figyelemelterelés? Ez amúgy jól hangzik. Ja, egyelőre kirakjuk, nem tudom mennyit fogom használni. A lényeg megvan. Ja, itt nem lehet felvenni. Aztán barlang a javából. This area is off limits. Nem tudom, hogy itt van-e valami még, ami engem érdekelhet, de kijutottunk. És Hati megvárt. Sigurd's told us the news. Well done. Ledestra and Temblebroth fought. What do you know about them? Leicester is a large village. And Templebroch. It's an old military fort. Not much else. Burkert could be at either one. We should check both as soon as possible. And what do we do with Tona? I would bet the sweat off my sack she's writing to Borgred now, offering silver for a warning about us. Let me worry about that. We should get moving, Dringir. I can take the fortress of Templebroch. I will join you, Sigurd. That leaves me Leicester then. All by my fucking lonesome. Bring a friend, brother. Maybe Eivor dares to be called that. Go on ahead. I'll catch up with all of you soon. Na, megint ugrunk az időben, jól van. Meg mindig a cserekereskedelem. Több küldetés elfogadva. No, nézzük ezt a küldetést. Az ott. Nézzük meg ezt az Ivart, mert itt komoly bajok vannak.
Hű, itt annak idején fogtam egy szép nagy halat. Jó, na gyere, Hati! Gyerünk! Ez az. Nem semmi. Az a zene kicsit baljóslatú egyébként most. De amúgy összességében nagyon jó zenei vannak a játéknak, ezt így ajánlom figyelmetekben mindegy jótoknak. Azért mondom, hogy ennek nagyon sok lelke van ennek a gémnek, és ezt a lelket én az Odyssey-ben és ebben érzem. A korábbi Assassin's Creed-ekben ez annyira nem volt jelen szerintem. Igaz, a Origins-t azt nem játszottam végig. Lehet, hogy azt is végig kéne. De megmondom őszintén, elkezdtem annó, és annyira nem fogott meg. Talán más stílus, vagy hogy mondjam. Nagyon kötött volt az eleje, és ez egy kicsit nekem nem tetszett. Nekem ez az RPG-s szabadabb vonal, ez jobban bejön. Éppen ezért most, hogy visszatérnek a hagyományos Assassin's Creedhez, ez a... hát, hogy mondjam, csőrendszer Assassin's Creedhez, ez nekem nem annyira lesz jó. Vagy nyerő, hogy ilyen viszonylag zárt helyeken. Hopp! Keep the way clear. Odin bless you, Ravenbearer. Jó. Struck from above. I've seen the Saxons fall upon their enemies this way. Vi skulle fly! Nu! Hé? Ott van, meg ott van. Menjünk erre először. Jó lenne, ha jelölné azért a iránytűn is. Cast about this land, my friend. Sunan. Ott lesz? Nem tudom, de láda van. Aha. Igen, ott van. Best not to draw attention here. Na. Mi van itt? Lát valaki? Nem talán. Jó, itt semmi más nincs. Arra van 120 méterre nyersanyag, de az most minket annyira nem köt le. Ott lesz még, akit meg kell ölnöm.
De az úgyis itt van a városban, úgyhogy akkor... Na, kifele működött. Vagy inkább jelöljük be mégis ezt, és akkor majd utána jön Ivar. Nem tudom, de Ivar egy kissé pszichopata, úgyhogy óvatosnak kell vele lenni. Most kérdés, hogy itt mennyire látnak minket ellenségnek. Talán nem. Leszünk itt még úgyis dögivel. Az a lényeg, nem szabad a közelükbe menni. Ivar, hol a fenébe vagy? Ja, arra. Hey, you want some meat? I'm right behind you. There's always ale, sure as eggs is eggs. Kissé bevarulva, nem lényeg. Itt van fönn valahol, vagy hol van ez a... az ivartalanított... Ja, ott van. De amúgy az is jó, hogy így kidolgozták, hogy a kiálló kövekbe meg a lyukakba tud csak megkapaszkodni. Good timing. We would have stormed the place without you. What have you seen?
Soldiers aplenty, wagons going in and out. That weasel Borgred is here, I'm sure of it. The bathhouse there and that church, see? I sent a scout to check them both. Should be back at any moment now. Did you see Uba and Sigurd in Templebrach? No. And if Bergred is hiding here, I won't have to. There is a lot we would not have to do if we stuck to killing kings. Thanks to my brother, now we are into making them. No small tension between you two. Thought you'd be more like-minded. You and Sigurd, you always see eye to eye? More often than not. You are still young. You live to my age and you will see. The closer you get, the greater the stink that rises. Time's up for your scout, I'd say. He's either dead or run off. Give him a chance. Can't risk them seeing us and Bergred slipping away again. You stay here and wait for your scout. I'm going in. Kezdjük ott. Ki se próbáltam a szuper skillemet, szuper íjász skillemet. De majd eljön az ideje most már hamarosan. Ott egy kulcs. Kulcsokat sose árt megszerezni egyébként, úgyhogy lehet, hogy azt meg is fogom. Mozog a kulcs. Már értem, miért mozog a kulcs. Őrök vannak amúgy itt mindenhol, de... This must be the bathhouse. Need to find a way inside. Elment az őr. Hát akkor... Pont jó. Na most. Nem úgy néz ki, mint ahol itt van a űrge, de... Igen, ez egy veszélyes hely, de itt van. Aha, itt építenek valamit rajta. Szkeneljünk egyet. Ott van valami zöld. Quite a haul of goods they've hidden away. Jaj, egy macska. Ott a kulcsos őr. Ott szembe van az a izé. Mit is jelez még? Mit jelez még? Most olvastam el, ja? Azt még jelzi, jó? Az igen. Itt is be lehetett volna jönni. Itt a két őr. Meg se hallották, hogy én itt tevékenykedek.
Oda kéne még bemenni, meg ott jelez valamit fehérrel. Az mi lehet? Ennek az ajtónak a kulcsa volt nála. Na, menjél már. Nem tudok tovább menni ott. Have you lost your mind? I feared you were one of them. Keep quiet. What are you doing here? I was looking for Burgred. You are Eva's scout. I hoped I might find Burgred myself and talk him into surrendering. But he's not in Leatherchester. How can you be sure? Leofrith passed this way with some men. I eavesdropped. It seems they're only stockpiling food here, but he did say something of interest. Gave orders to send more men to Burgred's wife, the Lady Arthelswith. She's in Templebroch. She would know where Burgred's hiding. Do you hear that? The sounds of battle. Eva, let's get you out of here now. Where are you going? I know my way around. We'll go through the market. This way. Should have run, rabbit! They're everywhere! Stay close to me. What do I do? Fight, man, fight! Hell, take you! Are you hurt? Speak up. I don't think so. My God. I didn't want it to come to this. It would have killed you, Chilbert. You had no choice. Now don't move. Where is your king, Saxon? Where is he? Lord our Father, grant me salvation. When does their god find the time to answer so much mumbling and whimpering? You're reckless, Ivar. Chilbert could have been killed. Who am I to stand in the light of a boy searching for his balls? Don't excuse yourself. You enjoy this too much. Stop. It wasn't Ivar who sent me. I sent myself. Have caution, boy. Until your father is crowned your Mercia's enemy, not its champion. You understand? I understand. Good. Now return to Repton and remain there until we call. Will you not stay, Wolf-Kissed? There is no king, but we have corpses to loot. Burgred's Lady Arthelswith is in Templebroch. I'm going to find out what she knows. Take everything! Ja, tényleg akkor már egy szinkronizálást is kéne itt is tolni. Meg ott lesz bent a... hát te... Ez ki? Találtam egy izét. Egy ősi rendest. My battle kennings have worn thin. I am no longer the reed among shields, the glimmer blood, the hallowed skull crack. The scourge of Swan Roads. The iron throng. The lender of silver gelds. I only wish to be a freebooter. Someone who writes their own destiny. Be glad you head to Valhalla with a poem on your lips.
Jó, valakinek megszüntettem az ősi rendtagságát, úgy néz ki. I should not be seen in this area. Hát ha elveszem tőlük a koromat, akkor már nem tagok többé. Ez tök durva. Erre mutat, és lefele, akkor az... Must be blocked from the other side. Másik oldalról van zárva, aha. Oh. Korlátozott terület? Nem úgy néz ki, mint ahol sok ember rohangászik. Skadi haragja. Jó, majd megnézzük, mit tud az az íj. Ha találok jobb íjat, mint a mostani, akkor azt használni fogom mindenképp. Te hogy kerültél ide a mellesleg? Na mindegy most már. Ez az életedbe került. Na valahol itt lesz a torony teteje lesz ez, aha. Muszáj, ha már itt vagyunk, szinkronizáljunk. Ja, itt nem tudok fölmenni, miért nem? Let's see. És itt is egy hulla a közelben, jó. Megbosszulom őket, mert jó XP, de nem teljesen értem, hogy ez mi. Megmesleg honnan tudom, ki volt a gyilkosa? Na mindegy. Ilyen apróságban nem megyünk bele, a lényeg, hogy megbosszulunk. Maga a mechanizmus jó, bár nem dolgozták ki olyan túlságosan. Az meg, hogy a madarak ilyenkor szinkronizálás közben olyan 20 FPS-sel röpködnek a fejünk fölött, az egy kicsit furcsa, de nem baj. Még XP, azaz, hadd menjen. Hol van a... Bár van az épületben a... Engedd már, nem másszál föl mindenhol, mondom, nem mászunk föl mindenhol, na, végre, jó. Ja, itt van. Felled by treachery. Sharp edge. Well-placed cuts. Looks like a Saxon blade of some kind. Ott van. Az kívül van. Egy szaxon ölte meg. Hát ki más? Ez a halott szaxon ölte meg? Ah. Mondjuk nyilván akkor még nem volt halott. Mert akkor a Walking Deadnek ez egy Assassin's Creed változata lenne. Azaz. Na ezért is járt némi XP, hogy megerősítettem a gyilkosságot egy olyan gyilkosság esetében, ami eszközöm sem volt. Mert legalábbis ezt biztos nem én öltem meg. Ivar. Az ivar, ez nem teljesen normális, sőt egy kicsit közveszélyesnek tűnik, úgyhogy lehet, hogy azért jobb vigyázni vele. Na, Évor, most lefagytál, vagy lehát? Jó, még egyszer. Na, most működik, jó. Úgy néz ki, néha beakad az animáció, és akkor újra ki kell adni neki a parancsot. De miért kell megsimogatni a hátát egy fejszével annak, akit így elkapunk? Na mindegy, jó. Nem ezt akartam. Ja, tényleg milyen íjat lootoltam. Gyenge pontra, kritikus. Ja, Deed Speaker-t használom. Jó. Meg itt volt egy új sisak. Igen. Nehéz ügy, meg új fegyver is van. Ja, hát semmi extra.
Az a kis tőröcske, hát az gyors fegyver, aki szereti a gyors fegyvereket. You go where you like. I am not quite finished here. Ja, aki szereti a gyors fegyvereket, annak mindenképpen csak ajánlani tudom. Jó, úgy nézem, ebben a városban lesz még pár dolog, amit össze kell szedni, meg felderíteni, úgyhogy akkor azt hagyjuk is. És akkor hova kell menni? Ez mi itt? Ez a írkeres. Beszéljek Sigurddal. Ja, mert ott lesz a cél. Innen el tudom kiindulni. Hát assal. Igen, jó. Hát ilyen kisebb lootolásokat lehet itt még csinálni egyébként, aki nagyon szeret lootolni, de hát egy-két ezüstöket lehet tőlük zsákmányolni. Egy-kettőnél van értékesebb tárgy, de amúgy az is mind csak eladásra van, tehát ezüst, úgymond, de ezüsttel nem állok rosszul, úgyhogy egyelőre nem erőltetjük. A képességeket akkor nézzük meg, hol is tartottunk, vele ez mi? Fogmosás a halállal. Hát ez aztán név. Közvetlenül a támadás előtt kitérsz, fokozott érzékszerveket kapsz, és körülötted lévők egy időre lassabban mozognak. Ez amúgy tetszik, csak miért fogmosás a halállal? De mindegy, jó. Számláló henger. Ja igen, azt néztem már, az nagyon jó képességnek tűnt. De még úgy voltam vele, hogy adrenalint kéne. Volt még valami adrenalin gyűjtős is, csak már nem tudom melyik. Ez... váltólövés. Ez mi ez? Ez is egy előnyös képesség, ez mi? Ja, a dupla lövés, az nagyon nem tetszett, úgyhogy azt hagyjuk. Ez. Ez kell, igen, csak ideig el kéne jutni, na melyik iránya jó? Ez is jó. Csak nem tudok odáig eljutni, mert meg kell csinálni hozzá a taposást. Aha. Vagy erre indulok. Sikeres hárítás sebzést okol. Lehet erre kéne mennem. Csak idáig tudom? Jó. Pedig 6 pont volt azért, az nem olyan kevés. Na jó, mindegy. Rengeteg a képesség benne. Egyébként ez tetszik, hogy van ilyen képesség. Ezt remélem, hogy tovább viszik a többi Assassin's Creed-be is, bár valaki nincs annyira oda ezekért. Ami viszont még nagyon tetszene, ha lenne lehetőség testre szabott karakterrel menni. Tudom, hogy ezt nem olyan egyszerű megoldani egy ilyen animusos megoldással, de meg lehet csinálni, mert nyilván Eivor is kitalált karakter, tehát most ilyen alapon lehetne úgy, hogy az elején csinálok egy karaktert, adok neki egy nevet, csak annyi a lényeg, hogy legyen neki mondjuk egy hősi neve, ami egy ilyen nemtelen név, tehát hogy se férfi, se nő, vagy hát na mind a kettőre érvényes legyen, tehát mit tudom én, mondjuk sólyomnak hívja mindenki, és akkor most mondtam valamit, persze ennél lehetne értelmesebb is, de a lényeg az, hogy megcsinálod a karaktert, és akkor az lesz a főszereplő, pont.
Mindenki természetesnek veszi, hogy ő az. Ugyanúgy, ahogy mondjuk egy Mass Effect-nél a Commander Shepard-et ugye testre szabhatjuk. Vagy éppen Sarah Rydert, vagy Scott Rydert. Ugye az Andromédában. BioWare-nél ez rendszeres, ott is. Illetve hát ha azt veszük, a Skyrim is olyan, nem? Hogy az elején még te szabott testre, de mindenképpen te vagy a sárkány szülött, és akkor többnyire úgy is szólítanak sokszor, hogy sárkány szülött, mert egyrészt te vagy egyedül az, másrészt meg nyilván, mivel custom karakter, nem lehet megoldani azt, hogy mindig a neveden nevezzen. Bár manapság már egy mesterséges intelligencia alapon ilyen, ha Klári fel tud olvasni értelmesen szövegeket, akkor most egy darab nevet meg lehetne oldani szerintem, hogy ki tudjanak mondani a karakterek. De mindegy. Ettől függetlenül az se baj, ha fix a karakter az Assassin's Creed-ekben. Csak legyenek benne ezek a lehetőségek, illetve egy fejlettebb craft rendszert azért elbírna, ez tény. Hát közel vagyunk, úgyhogy innentől szerintem gyalog megyünk. Az lenne, hogy be lehetne kapcsolni, hogy automatikusan fölhúzzuk a csukjánkat. You'll never say anything again. Celestine, we've told you. Eivor, there you are. Igen, there you What's are. with the prisoners? Man from the fortress, out on patrol. We squeezed them. Berger's not here. It's his queen they're guarding. Others with... They must have separated after Tamworth. I heard as much from Ceolbert in Leicester. Ceolbert? What was he doing there? Ivar. Too long a tale for now, but he's fine. I send him to Repton. What's the plan here? It won't be long before someone comes looking for these men. We need to get inside and find Adelswyn. Capture a queen to find a king. It might work. Only one way to find out. See if you can get anything more out of them. Me and Eivor will take care of fetching Adelswyn. Odin guide you. The Saxons won't welcome us through the front door. Jó, mindjárt eljutunk oda is. De szerintem mára most egyenlőre befejezem. A jövő héten azért megpróbálok délután egy-egy nap feljönni és folytatni. De remélem azért tetszik, illetve toljátok ti is, meg toljátok a Starfieldet is, illetve reméljük, hogy hamarosan tényleg elkészül a mod támogatás, és akkor kicsit testre lehet majd szabni a dolgokat, vagy emberibbé tenni, mert nagyon jó, de rengeteg javítani való lenne rajta. De mondjuk most jön egy nagy patch, meglátjuk, mit hoznak ki belőle. Bug is van. Én például nem tudom felszámolni az egyik bázisomat az egyik bolygón, mert beszorult az egyik egészségügyi robot. Elvileg ott van, gyakorlatilag nincs ott, ezért nem tudom eltüntetni, ezért nem tudom a bázist felszámolni, de már szeretném, na mindegy. Ilyen apróságok vannak, remélem ezeket kipecselik, és akkor normálisan lehet majd vele játszani. Minden esetre köszönöm a figyelmeteket, és Valhalla legközelebb, talán holnap, vagy kedden, vagy ahogy sikerül. Sziasztok!